Szerzettel köszöntöm a kedves nézőket, önök a Politika Társadalom Közélet rovatunkat, újabb beszélgetésünket látják. Mai vendégem Vukics Ferenc, aki hát mondjuk így, hogy szinte napra kész a háborúkat illetően, és nem csak az orosz-ukrán háborúkat illetően, így a felvétel előtti beszélgetésben már szóba jött, hogy míg el vagyunk foglalva Ukrajnával, meg szurkolunk az ukránoknak, vagy az oroszoknak, ki, hogy, vagy a háborúnak, hogy legyen, közben újabb és újabb háborúk indulnak el, békétlenségek a világban, egyre forróbb a helyzet, vagyis mi a túló történik itt, Feri? Hát ugye egyik egy nagyon fontos dolog, hogy tényleg Európa nagyon összpontosít a ukrán eseményekre, ezt ugye majd beszélünk róla és tisztázzuk. Jelen pillanatban azonban a világban legalább 40 olyan konfliktus van, amelyik abban a pillanatban, ahogyan itt felborultak az erőviszonyok, itt erőviszonyok felborulásáról van szó. Milyen erőviszonyokról? Az például, hogy valaki azt gondolta, hogy pillanatok alatt az oroszok majd nyerni fognak, ugye ez nem vált be. Az is valaki most elkezdenek másképpen gondolkodni. Akkor az kiderült az is, hogy nem elég elrettentő erő a NATO és az Egyesült Államok azért, hogy mondjuk Oroszország ezt ne csinálja meg. Azért nyugodtan kimondhatjuk, hogy az ukrán események valójában lehetnek egy kiteljesedő világkonfliktusnak a előfutárai, és illetve ezek a egyre inkább eszkalálódó konfliktusok. Ugye nemrégiben a Guardiannek az egyik riportere egy francia televízióban nyilatkozta azt, hogy ő elkísért két önkéntest, és a Pentagonnal találta szemben magát Ukrajnában. Mert még a önkéntesek felvételét is amerikaiak intézték, a kiképzést is amerikaiak intézték, és a harcot is az amerikaiak vezették, és döntötték el, hogy merre felé menjen. És azt mondta, hogy itt az amerikaiak irányítanak ezt. Most én, amit mondok, és akkor ládás, ugyanezt mondták az olasz, másik francia hadszintéri tudósító is pont ugyanezt mondta. És ez a legmegdöntetőbb, hogy elmentünk, hogy itt egy ilyen nemzetközi gárdába fogunk harcolni, és a Pentagonnal találta magát szembe. És akkor ezt kell igazából itt mindenkinek helyreigazítani a fejében, hogy ez orosz-amerikai konfliktus, ami itt zajlik. Az ukránok ehhez beálltak egy ilyen totális szövetséges, totális partnerként, beáldozzák az egész országukat ezért, de ők már előtte is csúnya dolgokat műveltek a saját országukkal, elképesztő dolgokat áldoztak be.